vagyok ennél a hatalmas víztoronynál, amiről sok mindent olvastam, sok hülyeséget is, hogy a pilgrimek építették, meg mindenféle, és itt mindjárt el fogom mondani a teljes történetét. A háta mögött a Bronxba, és a sétahiddal át Bronxba, amin végül is biciklizni is lehet. Az egy teljesen jó a szombati vagy vasárnapi kikapcsolódós program. Ugye itt van a torony, ott van a híd, innen a parkból, Hyde Parkból elérhető mindkettő. A tornyot tulajdonképpen azért építették 1848-ban, hogy vízellátást biztosítsanak a Manhattan északi részének, és ugye erre a legegyszerűbb ugye az volt, hogy Manhattan egyik legmagasabb pontján egy nagy víztornyot építenek, ami megadja a víznyomást Washington Heights és Inwood részére, és ezáltal az emberek elkezdenek a feljebb északra költözni, mert azelőtt igazából a 11. és 20. utca alatt éltek többnyire. Az épületet végülis úgy építették, hogy semmilyen fémszerkezet nincs benne, hanem a tégla és kő alap tulajdonképpen az épület alja az majdnem 2 méter széles, tehát 5 feet széles, majdnem 2 méter, és ahogy megyünk haladunk fölfelé, egyre vékonyabbak a falak. Ezeket a lépcsőket és a korlátokat New Jersey államban lévő Trenton városban öntötték. Tulajdonképpen ilyen lyukacsú szerkezetűre csinálták, hogy minél könnyebb legyen, és minél több fény áthatoljon rajta, és akkor így maga az épület is világosabb belülről, nem zárja el a fényt. Maga a torony 1949-ig volt használatban, és a New York államban lévő Croton folyóból szállította a vizet a Manhattanbe, ez volt az egykori vízellátása a szigetnek. A tornyot egészen 1949-ig használták, és a New York államban lévő Croton folyóból szállította a vizet, és amit itt fent láthatunk, a gyaloghíd, ami Bronxba vezet át, tulajdonképpen ennek a rendszernek a hídja volt. A kilátás innen nagyon gyönyörű, itt látható a George Washington hídnak a feljárója a Hudson folyó fölött, a gyaloghíd, amin keresztül a víz jött, a Hudson folyó, a Yankee stadion, a távolról Manhattan, látható a strand, ami itt van szinte a torony lábánál, a játszótérrel együtt, és látható maga a George Washington híd is, elég szépen, úgyhogy maga ezért a kilátásért érdemes ide eljönni. Ez az, ahol le lehet menni a hídhoz. Itt van a Tower, a víztorony, és itt lehet lemenni a hídhoz teljesen. Mindjárt meg is mutatom. Még egy lépcsősor. És még egy lépcsősor. Most másztam meg 175 lépcsőt fel a toronyba, oda-vissza. Plusz még ez, hát érdekes lesz visszamenni, de nem baj, megoldjuk. És itt vagyunk, lejöttünk a lépcsőről, vagy lejöttem a lépcsőről, közben szakadt a körmöm, majdnem leestem a toronyba. Oké, szóval ott lehet menni a biciklivel, itt pedig inkább a lépcsőt választom.
mindjárt át is értem, illetve most már Bronxban vagyok, de mindjárt átérek a hídnak a túloldalára, az ott mögöttem Manhattan, és már csak egy pár lépés választ el attól, hogy Bronxba érjek, illetve hogy a híd végére érjek itt Bronxba.